Hello mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra a műsorral, és ma az Audi fanok örülhetnek, hiszen két csodálatos Audi termék van mellettünk. Elárulhatom, mindkettőn van semi-slick gumi, úgyhogy valószínűleg a tulajok úgy hozták, hogy az időeredmény nem másodlagos. Meglátjuk, a fiúk mit hoznak ki belőle. Már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. És akkor az RS3-mal fogunk kezdeni. János, hozzád fordulhatok, hogy elmondd az adatait? Mert annyit hallottam a tulajtól, hogy alapvetően széria, teljesen, és nincs de, és ez egy nagyon fontos hír, viszont azért semi-slick az van rajta. Igen, gyakorlatilag a bejáratás után rákerült egy semi-slick, és elhozták hozzánk. Hát, szerintem ez a legjobb. Mi mást, ugye? Igen, ez a legjobb. Igen, ez a 8Y nevezetű modellcsalád, ebből szerintem volt már különböző variációk. Igen. És ugye ez most egy vadi új tényleg, tehát tényleg csak annyit mentek fel, míg bejáratták. Az benne a különlegesség, hogy nem ez az első szeretgumia, de ez egy Trofeo R lett egy picit megkoptatva, és akkor most mehetünk vele. Nekem az lesz az érdekes, hogy azon meg egy AR1-es van, tehát hogy az a két semi-slick hogy működik. Persze a TTR-es erősebb, meg programozott, meg azon futómű, meg minden, azt majd elmondjuk akkor, de mégiscsak két semi-slick fog most egymás ellen menni. Csabi, az Audikkal az elmúlt időszakban már azért volt pozitív élmény, bőséggel, meg voltak jó eredmények. Egy széria, de okos gumival mit vársz? Nekem valamiért az rémlik, hogy volt már itt RS3. Bőven több is, igen. Ugye? És ugye ez a generáció, ez nagyon-nagyon jó autó is, nem csak hangzásilag, de teljesítményben is, és a legújabb RS modellek azért általában nagyon jól is viselkednek már, megszűntek azok a problémáik, amik miatt korábban úgy távol álltak tőlem, úgyhogy az utóbbi időben nagyon sok pozitív meglepetés volt. Úgyhogy én kíváncsi vagyok, főleg most ez az extra tapadás is, hogy mit fog nyújtani. Hát figyelj, 400 lóerős kerékhajtás egy ekkora karosszériában az már eleve nagyon komoly esély egy jó köridőre, úgyhogy reméljük ez kijön belőle. Egyébként egy baráti páré, tehát együtt hozták, és a kedvenc mondatom, mondtam, hogy hát ezért van tartalékmotor. Pedig ezeknek nem. Ugye ez a híres, azt mondjuk el, ez a most már híres szerintem 5 hengeres, soros 5 hengeres motor, amiből sokkal többet ki lehet hozni, lásd majd a TTR-es, de hogy szerintem ez egy nagyon jó motor, meg Audi is, ugye baráttól is hallottuk, hogy ez egy nagyon jól sikerült motor. Játszátok le, hogy ki kezd akkor a 8-assal. Tök mindegy, mert mind a ketten melegíteni kell, megyek én akkor először. Na nézzük. Ugye ez szériában is brutál jól rajtol a alap utcai gumival. Elég jó tempó. Ez jó, nem? Igen. Az a mai forgatási napnak egy elég jó tempója. Gázadásra, hogy belendül a hátulja. És 115, az jó? Az elég közel van, még a szuperkáros hátmenetelezés. Igen, a 121 volt, vagy valami ilyesmi. Igen. Az elég erős utcai autótól a 115. Igen. Jó, hát ennek elő kell lenni valahol. Igen. szépen úsztatja ki János. Igen, igen.
Csű. Rövidő 1 perc 7,418. Az igen. Nézem utcai autóból. Utcai autóból Konkrétan csak a márkán belül csak az R8 második köre van előtte. Az igen. Az nagyon erős. Az nagyon erős. 911 GTS 991.2-t megveri. Megane RS Trophy R, M2 Competition. És azokat már jócskán. Az egyik legerősebb M5 idővel van egában. 46.249. Egy Audikon belül is elméletileg a második, csak az R8 VT Spider második ideje tud ennél jobbat teljesíteni. Nyilván kellett hozzá a slick, nagyon Persze. szép kör volt. Hát, ugye szerintem most a vége fele kezd működni, ami lehet, hogy nem baj, mert így legalább buszkált. Tehát, hogy Aha. igazából, hogy mondjam, egy picit kevés benne az érzés a kormányzásba, meg nagyon pattog. Tehát, hogy Az látszott itt is, hogy folyamatosan, és főleg ott ugye hát a gyors kanyarból rátenni, úgyhogy pattog. Tehát ott szerintem még maradt azért benne, de alapvetően marhára megy, meg tök jó, meg lehet, hogy széria, de eddig ilyen erős szériával még nem találkoztam. Tehát, hogy, de van jó járat van. Na, nagyon jól megy, tehát tényleg nagyon jól megy. Annyi, hogy olyan, mint a minik, hogy a kigyorsításon inkább jóval nagyobb gázt adj, és akkor ugye elkezd rúgni. Hát csak ugye jobban be is kell kormányozni, Aha. mert utána max nyitogatni tudsz, tehát más nem. Melegíts egy kört te is mindenképpen. Igen. Hát de tovább. Hát csak, hogy megérezd, nem Szerintem akarod? nem vittem túlzásba, Ha mondjuk a hátulja az nem. azért mondom, hogy Mész egyet, Csabi? Akkor persze. igen. És az a baj egyébként, hogy koszos a pálya, ugye amint kicsúszol abban a nyomban, ahol már van valami, Ott meg már vesz akkor mindent. gépészkedés. Aha. Tehát, hogy kevésszer állt egyenesbe a kormány egy összkerekes autónál kezembe, tehát, hogy volt minden. De amúgy meg jól vezethető, csak kicsit ez is, mint a Porsche, egy picit több érzetet szeretnék, hogy jobban érezem a tapadást. Igen, neki is. Érdekes. Ez a tempótok ugyanaz 71, de hogy neki is ilyen kicsit ilyen vérszegényen indul el. Később gyorsít ki, mint te. Igen, én még bátrabban toltam. Az első körideje 46,726, Ez fél másodperc. idő pedig 1 perc 28,075. A második körötök már majdnem egyforma, ott csak 2 tizedet kapott. 5 tizedet kaptál az első körön, meg még 2 tizedet a másodikon, az jobb volt, pedig egyébként jó volt a kör. Azt néztük, hogy a te rajtod is ilyen kicsit ilyen lomha, de az Janinak is ilyen volt valami. Igen, ott nem olyan nagyon úgy belegurult, és akkor utána indult csak el. Nem tudom, nekem lehet, hogy akkor az elején jobban csúszott, vagy nem fordult olyan nagyon jól már, lehet, hogy az eleje túl melegedett. A hátulja, nem úszkált egyáltalán, tehát az nagyon durván kellett, és akkor lehet, hogy azért volt, mert egyébként a kör nem volt rossz összességében. És a kocsi?
Az nagyon megy előre, én még nem tudom kiszámítani, hogy a hátulja mikor fog csúszni, vagy mikor nem, tehát az olyan kicsit furi volt nekem, de biztos erre jobban rá lehetne érezni, hogy pontosan melyik az a szög és gázadás, amikor a hátulját is mozgatja, úgyhogy hát ereje van bőven, azt tuti. Pici szünet, és akkor megnézzük, hogy mit tud a másik, ami egy picit még erősebb, meg másabb, de legalább ugyanúgy 4 karika van az elején. Rogév Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. És itt is vagyunk újra Jánoshoz fordulok, hiszen már felvetetted az első félidőben is, hogy sok információd van a kocsi, hogy miben nem széria. Ja, nagyjából semmibe se. Igazából az a vicces, hogy a tulajsrác hozott ide hozzánk meg Golfert, ami azt hiszem az egyedül nem jó időt ment. És akkor megtudta, hogy a TTRS ugye, vagy a TT ugye megszűnik, akkor azt gondolta, hogy még egy utolsót így bevásárol, és annyira jól sikerült, hogy tartalékmotort is vettek. Tehát, hogy azért hosszú távú célok vannak. Ugye egyrészt minden ilyen motortartóbak, váltótartó, minden ilyen ki van cserélve, ugye természetesen a futóműben is minden őrincgátlók vannak alatta, a betét is más, ugye a fék tárcsa az rendes széria, és hát ugye meglátod a semi-slick is, és ráadásul ezt most vette, ment fele nem tudom hány száz kilométert csak közúton, tehát a célé még látszik, hogy rajta van, de hogy egy kicsit bekoptatta, de most megy vele. Tehát alapvetően a legjobb állapot. Igen, tehát hogy ez egy R1-es a gumi, őrülteknek mondom, hogy ez is egy viszonylag jónak számító semi-slick gumi, hát most majd kiderül, hogy... Ugye a zöld TTRS, az szintén tuningolt volt, az azért a Shrek, az nem ment rosszat nálunk. Csabi, kiindulva abból, hogy most milyen jó időket lehetett menni, mit vársz ettől? Hát ott se az erővel volt probléma igazándiból, úgyhogy biztos. Érdekes, de hát nyilvánvalóan alul kell múlni időbe, tehát más nem lehet a cél. János, te nyertél, te döntesz. Azt még nem mondtuk el, hogy 490 motortuning is van rajta, tehát kb. 490 ló, de azt mondta a srác, hogy lehet, hogy átbaszták, hogy inkább 520-530. Mondom, így sok mindenkit lehet, nem? Ilyenkor szoktatok úgy visszajönni, hogy igen, 300 lóerő, meg az a kicsi, ami még van. Igen. Az a plusz 50-100, ami rajta van. Ki menjen? Akarsz melegíteni? Mindegy, megyek én akkor. melegítettem úgy. De akkor akarok? Akkor melegíts. 45-9-58 volt egyébként a zöld TTRS-nek az ideje. Hát az is gyakorlatilag a helyből felszállt. Igen. Mondjuk ahhoz képest meg, ugye ez ment egy 46-2-49-et, tehát hogy az nem egy őrült lemaradás az én olvasatomban, nem egész 3. Hát azért, mert ugye az gyorsulásra volt az egész autó beállítva. Tehát, hogy az kanyarodni nem kanyarodott jól, cserébe egyenesen úgy ment, mint ez elmebaj. Hát megvert az első Fabia RS-t például. Ez ugye elvileg kanyarodni is tud. Nagyon kíváncsi leszek. Én is. Ebben működött a rajtprogram, mindjárt 80 lett a kiindulási sebesség. Hát meg ugye azt már sokszor elhangzott, hogy a Audi RS kínálatban nekem ez a kedvencem, bár azt hiszem a szériák közül az RS5 ment a legjobbat nálam. Így van. Nekem ez a... tök jó súlyeloszlása, minden, tehát hogy így ebben a kocsiban benne van, hát egy tuninggal meg pláne, szerintem. Hát tuninggal meg slickkel, igen. Hát igen, ez azért látszik, hogy ezen is a semi-slick nagyon sokat segít. Hirtelen, persze. Én szerintem azért a köridejéből legalább egy másodperc, inkább másfél az a semi-slick. Abszolút nehéz is összehasonlítani a többi RS3-mal, mert nehéz. Mondjuk ebben meg tényleg az a veszélyes, hogy azt a 3 melegítőkört kellett mennem, hogy hátul legyen valami tapadás. Tehát, igen. Mondjuk azt ne felejtsük el, hogy jól emlékszem, a zöldön is semi-slick volt. Tehát igazániból akihez most hasonlítjuk mindkettőt, az kb. Ugyanez volt. Hoppá. Ott beleakadt most. Ott is szal megállni valamilyen. Nem mozdul meg annyira
hátulja, mint a izének, mint a 3-asnak. Első kör 44,512. Azt a kurva. 1 perc 25,921. Az mondjuk elég paraszt. Az konkrétan Audiból úgy Suzanne a második, mert csak a Supercar gyorsabb nála, mert még a Zsolti RX3-asát is megverik majdnem 3 tizeddel. Ez egy más. Csí. 45-800 és 1,3-mal gyorsabb, mint az R8. Nyilván az ugye utcai gumin. Az elég ijesztő. Ettől lehet, hogy ki fog kormolódni a szemed a helyéről. 44.512, és felháborítóan jó idő. A 991.2 GT3-as Porsche mögött van abszolútban. Audiból is Suzanne-ben a második, csak a Supercar gyorsabb nála, nyilván utcai autóból. Oké, tuning meg slick, de hogy az R8-nál is több mint 1 másodperccel gyorsabb. Milyen volt a kör? Nem volt jó kör egyébként, tehát amit szokni kell, hogy egyenesben nagyon elindul, de a féktáv, tehát hamarabb kell fékezni, mint gondolnád, mert ott mind a kétszer túlmentem a sikán. Másodjára meg pedig tudtam előre, hogy hamarabb kell fékezni. Egy nüanszal, mintha hamarabb fékeztem volna, de nem eléggé, és csak megy, nem áll meg. Pedig a bemelegítő körön próbáltam a féket melegíteni, de... A rajthoz, ahogy odaállt, ott pont azt mondtam, hogy jó a fékje. Igen, de nem. Szóval az volt ilyen, amire figyelned kell egyébként. Hátulja nem mozgott, tapadásba egyébként még mintha az a gumi erősebb lenne érzésileg egyébként. Egyenesben nagyon jó megy, meg úgy egyébként kanyarba jó, de mintha az a gumi még jobban tapadna, vagy pedig nem ért el az üzemi hőfokot, de viszont nem pattogott, mint az. Tehát, hogy egyébként meg úgy versenyautósabb feeling, az egy utcai autósabb, ez egy picit érezni, hogy az egész egybe van, meg merevebb. Melegítesz egyet az ilyen? Persze. Azért a 44.500 az igen, de ez nem volt olyan nem túl volt jó kör. Nem, ott is túlcsúsztam, meg egyébként is úgy van hiányérzetem. Nagyon elindul az autó egyébként. A rajt az bődületes volt, valami 71-ig mentél, azt hiszem a rajtból. Szerintem ez nem fog Janinak már jól esni. Ez már az a szint? Aha. Tehát, hogy például lehet, hogy köridőben hasonló, mint mondjuk a GT3 itt, de homlok egyenes tök más autók, meg koncepciók, meg minden, tehát, hogy teljesen más a kettő. Két körön egyébként szinted ezredre azonos a modelles Pledddel. Hát na, az meg a harmadik, ami teljesen más. Igen. Igen. Az közelebb áll ehhez, mint a GT3, pedig nem gondolnád. Nem tudom, érdekes. Ereje az van, az biztos bődületes. Érdekes, hogy érzésre nekem az RS3 jobban mozgott. Az mozgott, ez sokkal sterilebb volt. Igen, ez így oda van ragadt. 76, még jobb volt a rajta. Gyorsabban beleváltott a másodikat szerintem egy kicsivel. Kíváncsi leszek. Én automatába hagytam egyébként. A váltóval is sokat küzdöttem. Mind a két körön egyébként. Első körbe 117. Igen. Első körbe hagytam automatába, második körben már visszaváltogattam, mert 3-ból 2-be örökkévalóság mire visszavált, úgyhogy ott jobb, ha belehúzod, mert egyébként meg nem jön ki olyan jól a kanyarból. Picit jobbak a sebességértékei, de még nem látom, hogy olyan eszeveszettő jobb kör lenne, mint a tied. Annyi, hogy nincs benne hiba. Igen, nincs az mert ugye azt elmondtad. Azért mondom, hogy ezek azért nüanszok, számít. Ahogy ezért vagytok ketten.
magasabb fokozatba akarta hagyni, vagy valami. Ez fura volt. Az első kör ideje 45,175, az összidő 1 perc 26,378. 4/10 a két kör. Nem lett jobb? Nem. A második köre nyilván a hibád miatt az jobb, de az Igen. első körön bőven kapott, mert 45-ös időt tudott csak menni. Aha. Az első körön kaptál bőven, ami furcsa, mert egyébként jó körnek tűnt, a második kör már a tied. Nyilván azért, mert úgy, hogy Csabi óriásit hibázott. Milyen volt a kör? Az elsőben én is ott nem álltam meg. Igen? Érdekes, mert rápróbáltam a bevezetőt, és ha tempóval jössz és rányomsz ezért, akkor elvesz az ABS a fékezet. Tehát visszaveszi, mintha nem. Lehet. Tehát valahol onnan kéne fékezni, ahol a Teslákkal. Tehát egy tök furcsa, hogy ahogy rálépsz, elveszi a fékerőt, és akkor csak így csúszol orra. Egyébként vicces, hogy ezt említed, mert két körön pont a Csabi ideje a két Tesla között van a Blade, meg a Tesla Tune között. Nagyon jól megy, meg viszonylag jól fordul, bár én sokkal többet szeretnék, hogy nekem ortolós volt végig. Tehát, hogy jobban forduljon a hátulja, meg tényleg az, hogy azért van különbség a két gumi között és annak a javára. Aha. Tehát, hogy ezzel így elcsúszkálsz egy csomó mindent, ami azzal már elfordulsz. Főleg az elejével, ami ugye a köridő miatt nagyon fontos. Úgyhogy... Ugyanakkor azért a Csabi 44 közepes ideje az... Hát ugye az, hogy iszonyatosan megy előre. Tehát, hogy, és biztos, hogy van benne, mert másodikra meg túl óvatoskodtam, olyan helyen fékeztem, ahol életemben itt előttünk is néztem, mint hogy egy magasabb fokozatban maradtál volna. Igen, azt meg benne hagytam, mert annyira oltolós volt lentében, hogy akkor már visszaléptem a gázra, akkor csak úsztam előre. Így egy fokozattal feljebb mentem a második körben mindenhol. De érdekes, hogy nekem viselkedésre az RS3-as egy picivel jobban. A végére ez lehet, hogy Janinak is, hogy a gumi is, meg a mozgás. Az jobban tart, meg azt jobban el tudod úsztatgatni, ez ilyen nagyon sinautós, és ahogy elmelegíti az elejét, onnantól oltolós. Vége, igen. Ezek voltunk már, azért a 44 féltől ne riadjunk meg, az egy igen jó idő. Köszönjük, hogy itt voltatok, jövő héten is lesz laptiming, addig is Insta, YouTube, Facebook. Találkozunk jövő héten is, sziasztok! A következő adásban Mercedes következik a Balatonparkon, méghozzá egy C63 S formájában, amelynek hiányzik a teteje, úgyhogy jó nehéz lesz, azért a fiúk hajtják majd rendesen. Ferrari Challenge, teljesítmény, izgalom, csodás versenyautók. A Maranellói vállalat történetének leghosszabb ideje tartó márkakupa bajnoksága először érkezik Magyarország legújabb versenypályájára június első hétvégéjén. 3 kategória izgalmas versenyeivel és szemedgyönyörködtető versenyautóival vár mindenkit a Balatonpark Circuit. A lehető legexkluzívabb élményhez a hétvégére VIP pedokjegyek is válthatók. Jegyvásárlás kultix.hu. Progén Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatónk a sportruházat és a küzdősportok szakértője, a BP Fight. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.